Sziasztok, én Renátó vagyok, ez a videó pedig egy prémium kategóriás okosóráról, a Huawei Watch 5-ről fog szólni. Idén több új fejlesztést is hozott a Huawei, mind külsőleg, mind pedig belsőleg. A külső szempontjából kiemelkedik az okosórák között, ívelt zafír kristály védi a kijelzőt, a TOG titán, de van olyan modellváltozat is, ami 904L acéltokozást használ, ami ugyanaz, mint amit például a Rolex is használ a sok milliós óráinál Oyster Steel néven. Van továbbfejlesztett egészségkövetés is, már az oldalán is van szenzorcsomag, X-Step-nek nevezik, és az új begyből mér adatokat, és megmaradt az eSIM kezelés és a Huawei-től már megszokott remek üzemidő. Érdekel az óra? Kezdjünk! A kicsomagolás nem tartogat sok meglepetést, a dobozt kinyitva az óra fogad egyből, hozzám ez az ezüst színű 46 mm-es változat érkezett fémszíjjal, a dobozban pedig még oldalt van két kis fak, az egyikben egy kis útmutatót, a másikban pedig magát a töltőt, illetve a szíjhoz pótszemeket kapunk, amennyiben fémszíjasat választottál. Nézzük a dizájnt. Hát eléggé ott van, mind a nyakhasználat, mind összerakottság terén kifogástalan. Ahogy említettem, felül zafírkristály van, és le van kerekítve, mint a csúcskaróráknál, a TOG titán, a szíj pedig ennél a konkrét modellnél acél. A színek és a méret terén több variáció is van, 46 mm-esben van titánból barna, ezüst és lila, acélból pedig fekete, 42 mm-esből pedig bézs, homokarany és fehér, illetve zöld. A bézs és a homokarany a már említett 904L acéltokozást kapja. Luxus felhozatal abszolút, akárhonnan nézzük, ennek luxus kialakítása van, a legapróbb részletre is figyeltek, még a korona is remekül meg van munkálva. Egy 5-6-szor ennyibe kerülő tág mechanikus óra mellé rakva nem igazán érződik gyengébbnek. Aztán, hogyha még jobban megnézzük, a gomb és a korona között található az X-Step nevezetű szenzorsziget. Az óra most már nem csak csuklóból, hanem az új begyekből is mér, ahol sokkal több hajszálér van, így pontosabb eredményeket kapunk. Gondoljunk csak bele, a kórházakban sem csuklónkból, hanem az új begyünkből mérik az adatokat. Szíjvariációból pedig van bőr, gumi, és ez a fémszíj is, a fémszíjas szemei pedig házilag is kiszedhetők a kis pöckök segítségével, nekem is ki kellett kapnom 3-at, hogy jó legyen a csuklómra. A készülék Android és Apple eszközökkel is kompatibilis, a Huawei egészség alkalmazás kell az összekapcsoláshoz. Az óra bekapcsolása után a Huawei egészség alkalmazásban az új eszköz hozzáadásánál vagy feldobja az órát, vagy csak be kell szkennelni az órán található QR kódot, és ezután pikpak összekapcsolódik a Bluetooth segítségével, csak el kell fogadni a felhasználási feltételeket és megadni a szükséges app engedélyeket, és utána gyakorlatilag használatba is vehető. Az appról majd később, most pedig nézzük a kijelzőt, ami remek. A 46-szoros modellnél a zafír üveg alatt egy 1,5 colos LTPO 2.0-as kijelző van, 466x466 pixel felbontással, ez 3000 nit fényerőre képes, és mindössze 1,8 mm vékony kijelzőkávát kapott, ami elég királyul néz így ki. A fényerő bőven jól látható, ekkora fényerővel direkt napsütés alatt is, és hogy el tudjátok hova helyezni, az Apple Watch Series 10 max fényereje 2000 nit. 1 és 60 Hz között tud váltakozni a képfrissítése, a megjelenítés pedig nagyon éles, pixelesség nincs, tűpontos a képe, a színek szuperek, hát összességében eléggé fullos kijelző került az órába. Óraszámlapból is rengetegféle lehetőség van, többféle analóg és digitális elrendezés is, valamint a kiválasztott dizájn több számlapnál személyre szabható, választható, hogy milyen komplikációkat jelenítsen meg. A Huawei egészség applikációban továbbiak is letölthetők, igaz, ezek között van fizetős, de végtelenül sok az ingyenes is, el lehet velük molyolni, az biztos. A telepítés a kiválasztott számlap után pillanatok alatt megtörténik. Van mikrofon és hangszóró is benne, ezzel kiválóan bonyolíthatók a telefonbeszélgetések, zajos környezetben is jól hallható vagy, és nem csak Bluetooth, hanem eSIM segítségével is telefonálhatsz, és természetesen a teljes névjegyzéked választható a telefonról, vagy számbillentyűzet is van. Adatkapcsolat fronton még hozzátartozik, hogy van benne Wi-Fi 6 is, így nagyon gyors adatátvitelre képes, hogyha valamit telepítenél mondjuk. Mutatom a kezelését, hogyha a felső gombot, azaz a koronát megnyomjuk, bejönnek a telepített applikációk, az ujjakkal pedig kiválasztható, amelyiket elindítanád. A korona tekerésével a menüben görgetni is lehet, és van haptikus visszajelzése is. A rezgések ereje átállítható, alapból
erős rezgésre van állítva, ami nagyon durva, de szerencsére lejjebb vehető vagy kikapcsolható akár. Az alsó gomb egy programozható gomb, egy gombnyomásra egy gyorsindító menü jön be, ami amúgy testre szabható, 2 gombnyomásra pedig a Huawei Wallet, de ez idehaza még nem használható, legalábbis egyelőre. A kijelzőn fentről lefelé suhintva a vezérlőközpont jön be, ahol gyors beállításokat és eszközöket találunk, ha pedig felfelé suhintunk, akkor az értesítéseinket találjuk. Balra vagy jobbra suhintva pedig a beállított widgetek között váltogathatunk, mint például a zenelejátszó vagy egészségappok, időjárás és stb. Ezek is teljesen szemlélyre szabhatók és cserélgethetők. Van most már itt is gesztusvezérlés, például csípéssel vagy így csúsztatással kezelhető pár funkció, például a hívások felvétele, olyankor, amikor mondjuk van valami a másik kezedben és emiatt nem tudnál rábökni a megfelelő gombra. A HarmonyOS nagyon gyors és responsív, jól használható és sokat tud, van App Gallery is, ahol rengeteg applikáció beszerezhető az órára, nyilván a Google szolgáltatások csak megkerülve használhatók, de nekem mondjuk egyáltalán nem volt hiányérzetem a használat során. Például még a TikTok For You felület is nézhető vele, a Wristfeed alkalmazás telepítése után a TikTok For You felület is nézhető az óráról teljes valójában, szóval nem maradsz le semmiről. Bár azért ez egy luxus kivitelű óra és főleg az egészségfigyelésre van kihegyezve, de nyilván sportolni is lehet vele, és edzések terén rengeteg lehetőség van. Tényleg több mint 100 féle sport van betáplálva, nem hiszem, hogy találsz olyat, ami nincsen. A legtöbb edzéstípushoz vannak beállítási lehetőségek is a még pontosabb eredményekért. Van GPS is, Sunflower rendszernek hívja a Huawei, többsávos és 5 rendszerű GNSS támogatás van benne. A GPS vétele erős és gyorsan is pozícionál, és nagyjából pontos kültéri sport közben, de pár métert simán tud tévedni, itt például látható, hogy a vízen is futottam az óra szerint. Ezt a futást például 2,61 km-re mérte, míg a telefonom 2,65-öt mért, azaz 40 méter volt az eltérés. Van egyébként beépített térkép is, ez offline is tud működni, hogyha előzőleg letöltöd az appból, szóval hát eltévedni nem fogsz vele. Az egészségfigyelésben elég nagy a tudása, ezen a téren nagyon sokat dolgoztak rajta a Huawei mérnökei. Iparág vezetőként jellemzik a szenzorokat, és tényleg elég komoly a felhozatal. Az X-Step szenzor technológia, itt oldalt, van rajta nyomás szenzor, EKG elektróda és PPG szenzor. Ezzel tud EKG-t készíteni, véroxigén szintet mérni, artériás érfalmerevséget mérni, a szokásos csuklót figyelő szenzorok pedig bőrhőmérsékletet, stresszszintet, alvást és légzést is tudnak figyelni. Az X-Step szenzort, ha 3 másodpercig nyomva tartjuk, akkor csinálhatunk egy teljes egészségfelmérést mindössze 1 perc alatt, ebben pulzust, szívritmus variabilitást, véroxigén szintet, bőrhőmérsékletet, stresszszintet, EKG-t, érfalmerevséget, légzést is figyel, és készít róla gyorsan egy összegzést. Elég menő. Van részletes alvásfigyelés is, ami monitorozza az alvásminőséget, de itt légzést, pitvarremegést, véroxigén szintet, vércukorfluktuációt, bőrhőmérséklet változásokat, mindent is figyel, és alváspontszámokat ad ennek alapján. Ja, és a szundikat is felismeri. Ezek mind nagyon-nagyon jól működnek, és mivel ezeket folyamatosan tudja figyelni, ezért így trendek is készülnek, na meg tippeket is ad, amivel javíthatsz az értékeiden. Nyilván a pontosságukat én nem tudom megállapítani, de abszolút elhiszem a Huawei-nak azokat, amiket ígérnek, érezhetően rengeteg munka van benne a részükről, és újbegyből mérni valószínűleg tényleg sokkal jobb, ugye nem véletlen, hogy úgy csinálják a kórházakban is. Nos, mutatom az applikációt is, mivel én még az óra május 15-i megjelenése előtt kaptam készhez, emiatt csak béta szoftverrel tudom bemutatni, emiatt van az, hogy itt ezen a képernyőn nem az órát, csak egy üres grafikát látunk, de ti itt már a Watch 5 órátokat fogjátok látni. Az app 5 fülre van bontva, egészség, edzés, felfedezés, eszközök és én. Az egészség menüpontban láthatunk mindent, amit az óra mért. Innen elérhetők a korábbi edzéseid, valamint az összes egészségügyi mérésed. Hogyha belemegyünk például a szívbe, akkor a szívvel kapcsolatos mérések és tanácsok láthatók itt nagyon részletesen. De bármibe megyünk, mondjuk akár alvás, ugyanilyen részletes adatokat és kiértékeléseket kapunk. Az egészséglóherők pedig egy ilyen általános képet tudnak adni a napjaidról. Innen követhetők az edzések is, hogyha az elvégzett edzésbe belemegyünk, például a konditermi edzésem,
akkor is részletes adatokat közöl. Egy futást pedig még vizualizálni is tud 3D-ben, de ott is részletes adatokat is tudunk kérni az adott edzésről. Az edzés menüpontban pedig edzéstervek készíthetők, vagy edzések indíthatók, de vannak Huawei által készített edzéstervek is, rengetegféléből lehet választani. A felfedezés menüpontban fizetős órákat lehet venni, például vannak különféle meditációs gyakorlatok vagy jóga órák is. Az eszközök menüpontban a konkrét óra érhető el, innen lehet letölteni a már mutatott óraszámlapokat, vagy az óra összes beállítása személyre szabható innen, ezek kategóriákra vannak bontva, ezek egyszerűen átláthatók. Az In menüpontban a saját profilodat látod, és itt lehet kezelni például a Huawei Health Plus előfizetést, ahol VIP tartalmakat kaphatsz, például személyre szabott étrendet, vagy egy csomó egyedi edzéstervet. Például itt van ez, Pamela Reiffel, hasedzés, videóként elindul, mutatja, hogy mit kell csinálni, és közben láthatod az órád által készített méréseket is, az aktuális pulzusod és az elégetett kalóriát. Az én felületen vannak még a heti és havi jelentéseid, az elért eredmények, statisztikáid. Annyi limitáció van, hogy Apple egészségbe ugyan átküldi az egészségügyi méréseket, de például az edzéseket nem sajnos. És végül az üzemidő. Üzemidő terén mindig remekelnek a Huawei-ek, és ez itt sincsen másképp. Egy úgynevezett dual mód van az órában, az aksiból van egy normál és egy üzemidő kímélő mód is, 3 másodperc alatt át tudod váltani a kívánt módba. Utóbbi nyilván kikapcsol egy csomó mérés, de hogyha nincs nálad töltő, akkor sokat segíthet, úgy ugyanis 11 napos üzemidőt tud az óra. Normál használattal körülbelül 4,5 nap üzemidőt ígérnek, Always On Display-t kikapcsolva, és 3 napot Always On Display-t bekapcsolva. Én mindig mindent bekapcsolok a tesztkészüléken, minden létező mérésbe van kapcsolva, és a mindig bekapcsolt kijelző is aktív, így pontosan 3 napot tudott, ahogy ígérik. Pénteken délután töltöttem fel, volt vele 2 edzésem, éjjel is hordtam az alvásfigyelés miatt, és hétfő reggel 20%-on volt az üzemidő, így hétfőn délelőtt kezdtem el tölteni. Ez egy ilyen tudású órától remek. És ugye megint csak visszacsatolva a Series 10 Apple Watch-ra, ami 1 nap üzemidőt tud, jó esetben másfelet, normál használati mód során. Nézzük az összegzést. Igazából ez egy prémium okosóra, luxus kialakítással, rendkívül komoly egészségfigyelési funkciókkal, szuper kijelzővel, remek szoftverrel és nagyon is jó üzemidővel. Akinek ezekre a funkciókra van szüksége, de egy komolyabb kialakítást szeretne, mint az átlag, akkor a Huawei Watch 5-re lesz szüksége. Árak terén 180, 220 és 260 ezres árcímkét kaptak az újdonságok, függően a mérettől és a kialakítástól. Az előrendelés május 15-én kezdődik, és a MediaMarktnál 20 000 forintos ajándékkártya jár melléjük, a Unionix-nál Huawei FreeBuds 6i fülhallgató, ahogy az Alzánál és a Jettel és Telekom üzletekben is egészen május 25-ig. Ezen felül a Huawei Plus 1 év extra garanciát, azaz 3-at ad, és 3 hónap ingyenes Health Plus előfizetést is biztosít a teljes Watch 5 szériára. Nyilván nem olcsó, de prémium termékről beszélünk, és ezt úgy is kell nézni. Ezek az árak főleg az előrendelési csomagban abszolút jó árérték-arányt képviselnek, a Watch 5 széria nagyon jól sikerült, és ebben a prémium árszegmensben szerintem simán a Watch 5-nek van a legjobb árérték aránya, és a leginkább luxus kialakítása. Részemről nagyon ajánlott annak, aki tényleg egy minden szempontból komoly okosórát keres, és kifejezetten értékeli az anyaghasználatot, vagy a mechanikus órákra hajazó dizájnvilágot. Ti mit gondoltok a Watch 5-ről? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkold, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha érdekel a tech. Köszönöm szépen még egyszer, viszlát a következő videóban, ciao.